Ez nem csak zene, ez kultusz, ez tűz, ez fájdalom, dű, elszigeteltség. Ez a black metal, a műfaj, ami soha senkinek nem hajolt meg. Ma a lángoló húrok lemegy a legsötétebb pontig. 1982-ben egy brit banda, a Venom megjelentetett egy albumot, aminek a címe Black Metal. Nem tudták, de ezzel új korszak kezdődött. A Venom zenéje gyors, piszkos, agresszív volt, de nem csak hangzásban. Szövegeik tele voltak sátáni képekkel, okkultizmussal, istenellenességgel. A korabeli média botrány kiáltott, de a tinédzserek egy része imádta, mert ez valami más volt. Valami veszélyes. A Welcome to Hell és a black metal albumok olyan energiát hoztak, ami az egész extrém metal szintet megfertőzte. Ezután jött Bátor Svédországból. A zenekar vezéralakja, Curton, még inkább ráfeküdt a misztikus, pogány, okkult irányra. Az ő zenéjében már ott volt az atmoszféra, amit később a norvég black metal emelt új szintre. A Hellhammer és később a Celtic Frost Svájcból szintén hatalmas szerepet játszott. Bár technikailag még nem volt kiforrott a műfaj, ők lerakták a sátánista, antikeresztény, misztikus és nyers hangzás alapjait. Ez volt a black metal első hulláma. Zajos, kaotikus és minden szabályt megszegő. De a műfaj akkor még csak egy zavaros, nyers underground stílus volt. Az igazi fordulat Norvégiában történt. A 90-es évek elején Norvégia lett a black metal epicentruma. Egy apró, hegyek közé szorult ország, tele hóval, sötétséggel és belső feszültségekkel. És itt tér vissza a nevük is mindig. Mayhem, Burzum, Darkthrone, Emperor. A Mayhem volt az első valódi zászlóvivő. A banda neve is bajlós. Pusztítás, őrület. Az énekesük, Dead, nem csak a színpadon játszotta meg a halált. Elhitte. A depresszióval és önutálattal küzdő fiatal svéd zenész állítólag döglőtelatokat tartott üvegedényekben, amelyeket fellépés előtt megszagolt, hogy átérezze a halálszagát. Dead a koncerteken öncsonkítást hajtott végre. Borotvpengével vágta meg magát, vérzett a színpadon. 91-ben öngyilkos lett egy norvég házban, fejlővéssel és csuklói felvágásával. A gitáros, Euronymous, amikor megtalálta a holttestet, nem hívta azonnal a rendőrséget. Előbb fényképeket készített róla. Ezekből az egyik fotó később bootleg borítóként is megjelent. A legenda szerint darabokat vitt magával Dead agyából és koponyájából, sőt, medálokat készített belőlük. A Burzum nevű egyszemélyes projekt mögött álló Vorg Vikernes szintén központi alak volt. Vorg egyrészt zenéjével, hipnotikus, minimalista, atmoszférikus black metallal, másrészt tetteivel írt történelmet. Több norvég templomot is felgyújtott, jelképül választva az egyház elleni lázadást. 93-ban meggyilkolta Euronymous-t egy véres leszámolás során. A hivatalos verzió szerint önvédelemre hivatkozott, de 21 év börtönbüntetést kapott. Ez volt a black metal legsötétebb napja. Ez a norvég második hullám nem csak zene volt, ideológia, antikultúra, természetkultusz, elidegenedés, politikai és vallási szembefordulás, egy egész generáció kiáltása a sötétbe. Volt be nekem. Néha az éjszaka közepén felcsapod a fülesedet, és Burzumot, Mayhemet, Darkthrone-t hallgatsz. Vagy esetleg Venomot. A black metal vizuálisan is elkülönült minden más metal irányzattól. A corpse paint, fekete-fehér arcfestés a halott arcot idézte. A színpadkép rideg volt, sötét, sokszor gyertyákkal, állati csontokkal, művérrel. A zenében a gyors, tremuló pengetés dominált. Ez a folyamatos, reszkető hangzás a ridegséget, a fagyott világot idézte. A doboknál a blast beat lett meghatározó, folyamatos, gyors tempójával, a kaotikus hatást erősítve. De a legfontosabb, a lufi, alacsony minőségű felvétel volt szándékos. A black metal elutasította a stúdiós csillogást. Nem akart jól szólni, akart nyersen, őszintén, fájdalmasan szólni. Ez volt a valódi hitelesség jele.
A dalszövegek gyakran foglalkoztak a természet erőivel, a norvég mitológiával, nihilizmussal, az emberi lét hiába valóságával. De persze ott voltak a sátánista és antikeresztény elemek is, főleg akkora időszakban. A 2000-es évekre a black metal több ágra szakadt. Megjelent az atmoszférikus black metal, a post-black metal, sőt a black gaze metal is, ami a shoegaze álomszerűségével ötvözte a műfaj sötétségét. A corpse paint sok helyen eltűnt. A zenészek már nem démonnak vagy élő alatnak akartak tűnni, hanem filozófusként, művészként nyúltak a black metal eszközeihez. Egyesek szerint ez árulás, mások szerint evolúció. A black metal sosem volt egységes. Mindig is anarchikus volt. Mindenki a saját sötétségét akarta megszólaltatni. A stílus hatása ma már a filmeken, divaton, képzőművészeten is érződik. Gondoljunk csak a Lords of Chaos című filmre, vagy épp a high fashion kampányokra, ahol corpse paintet használnak. A black metal nem mindenkinek szól, de pont ez benne az erős. Ő nem akar megfelelni, csak lenni. Illetve mindenhol van egy templom, amit fel lehet égetni. Ja, és ne feled, legyen metálosan szép napod!